Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen, Channeling a Bibliából. Kíváncsi vagyok, hogy mi a mai üzenet, hiszen én ezt nem tudom befolyásolni. Azt közlöm veletek, amit ez a forrás üzen számunkra. A virágok vagy azt üzenik számodra, hogy megszépítesz valamit a környezetedben, és lesz kerti munka, de azt is jelenti szimbolikusan, hogy ha most indítasz valamit, az kivirágzik. Vannak nálad tervek, elképzelések, de nem kell magyarázkodnod másoknak. Ez a terv, ez az elképzelés, ez a tiéd. Mondhatod, hogy mi a terved, de nem kell magyarázkodni, tehát nem szabad azt megengedni, hogy mások beleavatkozzanak most a te dolgaidba, a te terveidbe. A nap az a tiéd, tehát tervezd úgy a dolgaidat, hogy elégedett legyél, amit elértél ezen a napon. A napon tudsz uralkodni. De azért legyenek tervek a jövőt illetően is. Ha a napod úgy zajlott le, hogy elégedett vagy, akkor tudod azt is, hogy a terveid megvalósulnak. Most ne tekints vissza a múltra, hiszen ez elszomorít téged. Inkább figyelj oda arra, hogy mi van jelenleg úgy körülötted. Az idő az mindig a nap, uralkodj e felett. Mert ha ezt megoldottad, akkor lesz egy szép múlt. Ami az anyagiakat illeti, lesznek most kiadások, de nem kell félni a jövőt illetően, hiszen lesz bevétel is. És ez volt az üzenet a Bibliából.
Kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderrel.